Jaj, de szép, Liza. Tetszik neked? Mi van rajta? Tündérke, sárkány, és még egy ilyen szárnyas tündérke. És pillangó. Pillangó, tényleg, meg van jobbra is, a kilincs fölött is van egy pillangó, Liza. Látod, a kilincs fölött, ajtókilincs fölött is van egy sárga pillangó. Ott-ott, ügyes vagy. Nagyon szép. Tetszik? Igen? Hát ez, Liza, ez már szerintem határeset, 86-os. Éppen a 86-os tavalyi sortokat nézzük át Lizának most, hogy mi lesz kicsi, mi az, ami még jó. Fordulj meg, baba! Hát ez olyan határeset fordul, jobb lenne egy 92-es ebből, ugye, Liza? Nagyon cuki vagy, köszönöm. Gyere, levehetjük, gyere! Fordulj meg, baba, fordul! Menj hátrébb egy picit, babácska. Hátrébb. Hát, nem tudom, határeset, mert hosszúnak elég hosszú, de gyere közelebb egy kicsit, baba. Gyere, Liza, gyere, mutasd. Nem szoros a hasadnál? Nem? Mondjuk ez szép. Fordulj. Nagyon szép amúgy. Hát ezt majd anya még kitalálja, jó? Kitaláljuk, jó? Csuk lesz, baba. Fordulj meg. Fordul, Haliza. Aha. Fordulj meg egy picit, meg hagyd nézzem. Ez amúgy nem rossz, Liza. Gyere egy kicsit. Gyere, papa. Gyere anyához. Jó, látom, ott vannak a számok, meg a betűk, látom. Ez egész jó, Liza. És az égben van varva egy ilyen kis sorttal. Ez nagyon aranyos. Ja, cica, igen. Ez Ari. Cipcsóga. Cipcsóga. Vak? Lapp. Varjúcska. Kumámosszony. Kifeti szépen lett. Tyúkok ülnek rajta. Ja, majd gyakoroljuk még. Na, mutasd ezt egy kicsit, ez ilyen kis trükkös sort, hogy úgy néz ki, mint egy ilyen átlapolós szoknya, kicsit gyűrött, mert dobozban volt, de közben ez egy short, ugye? Menj hátrébb egy picit, kicsit menj hátrébb. Jó, még előrébb, előrébb, anyától hátrébb, bocsánat. De szerintem ez jó. És állítható itt a derékbőség, az még jobb. Menj egy kicsit hátrébb. Fordulj meg. Engedd el, elől. Hát szerintem ez cuki. Ez aranyos, Liza, leveheted. Ez nagyon édes. Mondjuk ez 98-as, úgyhogy érdekes, hogy van 86-os jó, 92 is jó, és akkor ez pedig egy 98-as, és mégis jó. Mutasd, hogy milyen unikornisod van, mutasd, Liza. Ott az unikornis. Mutasd meg azt a malac unikornist. Nagyon cuki. Nagyon édi. Nagyon aranyos ez a kis pöttyös. Pöttyös sort, az nagyon cuki, ez marad. Ja? Úgyhogy még szorosnak tűnik, Liza. Neked nem szoros? Nem. Biztos nem szorít? Igen, nem szorít. Maradjon? Igen. Oké. Nagyon cuki? Tetszik neked? Szerintem is édi. Fordulj meg. Ó, hát ez szuper. Na ez még nyár végére is jó lesz. Ez nagyon jó. Fordul. Ez nagyon aranyos, Liza. Hát, Liza, ez
Ez nem igaz elhomokozni, jó? Gyere, fordulj meg, fordulj. De amúgy miért eltűr meg jó? Aha, hát aranyos, szoknyácska. Neked tetszik? Leveszed akkor? Akkor keresek másikat. Mivel játszol, Liza? A papa mással és a papírral. Tényleg? Igen. Ezek voltak a pepes üdítő oldalnak az oldalában? És képzeld el, Liza, hogy anya és apa vettek neked egy meglepit. Meglepit? Meglepit. Kíváncsi vagy rá, hogy mi az? Szeretnéd megkapni a meglepit? Igen. Meglepit. Ez enyém meglepém. Igen, a tiéd lesz. Felviheted a szobádba. Akkor odaülsz a kis asztalodhoz, és akkor hozom neked. Akkor szaladj gyorsan oda, és hozom a meglepit, jó? Meglepít. Aha, hozom mindjárt. Viheted őket is, nyugodtan vigyed. Oda a kis asztalhoz, és jövök mindjárt, Liza, jó? Jó. Na, sziasztok. Hozom Lizának a meglepjét. Voltunk az Osánban. Vasárnap, igen, vasárnap voltunk, és le volt árazva 4500 forintra ez a peppás osztályterem. Egyébként borzasztó drága. Legolcsóbb helyen az árukeresen az interneten 6500 forint körül láttuk, úgyhogy mivel benne vannak a kis barátok, a cica főleg, a Suzi bárány, Dani kutyus, megtanít, hogy én úgy mondtam, hogy akkor ezt vegyük meg Lizának, és ugye mivel tegnap Alex is mindjárt ébredezik. Jó, Alex vette meg először a Lizának a meglepetését. Ja. Szóval Lizát megkértem, hogy csücsüljön oda. Szóval tegnap annyira szépen segített ruhákat pakolni, válogatni, ugye a nyári ruháit nézem át. Most is, amiket kinőtt, pólókat, nyári ruhákat, sortokat, azokat eladjuk, és ezekből az összegekből fogunk neki menni, majd újabb ruhákat. Már is a lesz. Érzi, mi? Ja. Ugye költözünk, csak azt hittem, hogy te még alszol. Szóval azért, mert ilyen ügyesen, szépen, egy szava nem volt, tényleg olyan szépen próbálgatta itt a sortokat. Azért gondoltam, hogy akkor most kapja meg ezt a peppás játékot. Ugye úgyis ott van fönt neki a házikó, a Peppa házikó, úgyhogy ahhoz mindenképpen szerettem volna még venni neki figurákat, szóval szerintem adjuk neki most oda közösen, és nézzük meg, hogy mit fog szólni. Átfordítom a kamerát vissza, és akkor nézzétek meg, hogy mit fog szólni. Na, Liza ott ül, és akkor vigyük neki. Na, Liza! Tessék, azért, mert én már ilyen ügyes voltál, így segítettél anyának válogatni. Gondoltam, örülnél egy pár Peppának. Na, kik vannak ott, Liza? Tetszenek? Kibontjuk őket? Játszol velük is? Na, akkor mindjárt segítek, kibontom, jó? Jó, Liza? Na, Liza? Aranyosak? Úgy látom, hogy Gazella néni be is ült a padba. Én viszont megyek Alex felébe, hogy ő is felöltözik. Liza már reggelizett, úgyhogy Alex mindjárt kap reggelit, meg mi is a Lacival reggelizünk gyorsan egyet. És akkor Liza addig itt játszhat, aztán majd felmegyünk és bemutatjuk a házikóban és a többieknek őket. Jó, Liza? Jó lesz? Igen? Fel se nézel, igaz? Annyira tetszenek? Na jó, majd jövök. Jó, nem tudtam folytatni a videót közben, mert Alex, nem tudom. Felkelt és elkezdett sírni, de most majd látszik, hogy jobban van, és nézzük. Liza próbálja felvidítani. Milyen aranyos, ott hagyta
nem tudtam, hogy hagyta a Peppa-jeket, beültette őket szépen az asztalhoz, az iskolába. Peppát és Danit, ők most éppen tanulnak. És akkor Alex pedig kért még egy kis regét, hozott a Lacinra, hozott el egy kis fogását. Alexnek adunk még egy kis reggelit. Na, Mizu! Örülsz! Tetszenek? Játsszál nyugodtan, nagyon szépen ott üldögélnek. A cica is menjen, ő is üljön le. Jó, ő is tanulja, mert Suzi pedig álljon oda a táblához, és rajzoljon. Jó? Suzi bárány! Igen? Cicuska meg lehet oda tanulni, ő is, ugye? Hát oda, Gazella néni mellé nem tud leülni, hogy a Gazella néni álljon föl, hogy úgy is tanítja őket, és oda le tudnak ülni. Na, mit rajzol a Suzi? Betűket meg számokat? Na, kettő csomag, hát nyári ruha, meg cipők, meg adtam ajándékcipőt is annak a kislánynak, ajándékruhákat, pluszban fürdőrucik. Ez lesz az egyik csomagocska, ami költözik, és nyomtatom a másikat, csak nézzétek, valakit már megint zavarok, hogy feljöttem ide, és felkapcsoltam a lámpát is, mert elég sötét volt, úgyhogy igen. Itt egyeztetek fent az anyucikkal, és ugye a 86-os maradékrucit onnan kiveszem abból a dobozból, meg lentről is hoztam föl még mosásból egy párat, amik már Alizának kicsik, pont most vált egyébként, így tél közepén méretet, szóval örülök neki, és akkor itt még egy másik anyuci, akinek szintén már méret szerint betettem nyári lucikat, meg szintén a 86 kinőtt pár ruciát, meg még néhány 92-es is lesz itt, úgyhogy kettő családhoz költöznek a most, hát olyan nyár, tavasz-nyár óta kinőtt dolgok, és utána pedig át kell néznem a Lizának az LPS-eit itt ebben a dobozban. Le fogom őket fotózni szerintem fajtánként, mert megyünk ma játékboltba. Jöttek elvileg újabb LPS-ek, úgyhogy ma elszaladunk a Lacival, és akkor ne duplázzunk, ne vegyek duplát belőlük, úgyhogy néhányat veszek majd most, ha lesznek cukik a Lizának, de előtte mindenképpen le akarom fotózni így fajtenként a nyuszikat, cicákat, kutyákat mindenképpen. Úgyhogy ez most így a 2 órás projektem, hogy ugye a gyerekek elmentek itthonról. Innen föntről lekerültek ugye a dobozok, ebben még itt ebben a karácsonyi díszei vannak, ebben pedig ugye a vegyesen mind a 3 gyerkősznek a karácsonyi ruhái. Úgyhogy igen, látjátok most itt fönt. Csak nehogy rálépjek ő nagyságára. Itt fent most totál kiürültünk. Ezekben a dobozokban voltak, ugye? Úgyhogy ezek most szerencsére, az volt a legegyszerűbb egyébként. Na, csak nem hoztam fel a selfie-bot, azóta úgy volt a legegyszerűbb nekem, hogyha csináltam 3 csomagot méretenként, és így megkérdettem a marketplace-en, szóval így, tegnap egész napom kb. Erre ment rá, hogy a gyerekek elmentek, hogy méret szerint válogattam, meg ugye 80-as volt még, 86 nyári ruhák, és még egy néhány 74-es még ugye itt maradt. Azok még így itt vannak. Nagyon kevéske már, ennyi még azért itt, jaj, nem nincs itt a selfie, mondtam, szóval nagyon kevéske, 74-es is maradt, szóval 74-80-86-ra lettek bontva, és akkor először kértem egy csoportban, hogy vannak ugye ekkora méretű ruháink, és olyan kaotikus lett a helyzet, össze-vissza elkezdtek
érdeklődni árak iránt, akkor mondjuk három szedből csak egy kell, meg szagy bontani, meg minden, hogy 2,5 óra után megelégeltem ezt, és inkább mondtam, hogy jobb az, hogy csak 2 csomagra bontam, mindegy 3 csomag lett belőle, úgyhogy mégis 3 csomag, 3 anyuci viszi így összességében el, még a harmadiknak most még fotózok egy pár hosszú jufácsot, amiket ugye lentről felhoztam, meg még egy néhány 86-os kinőtt téli dolgot, úgyhogy igen, és akkor végre Lizának a szobáját letudtuk, és akkor utána mehetünk majd át Noéhoz. Szóval ez most így ezen a 2 napon, amikor nincsenek a gyerekek, ugye óviban van a Noé, Magdikával pedig Alex és a Liza. Most így délután, úgyhogy most ezzel foglalatoskodom, és akkor majd most már akkor így fönt, akkor majd így most már lesz hely. És akkor oda mehetnek föl majd játékok, társas játékokat a garázsból, azóta nem tudtam behozni, azért nem mutattam meg nektek, ugye, amiket vettem az Ovis garázsvásáról, mert még nem tudtam őket behozni a garázsból, sajnos nem volt hely, de most már lesz, szerencsére. Úgyhogy ezért gyorsan itt ügyködök, és ez hogy tél közepén így hirtelen méretváltás, szóval a 34, 35, 36 centi hosszú felsőit kiválogattam, és 37 centi lett a választó, a vízválasztó. Ugye most is olyan 92-98-as méret, úgyhogy most ugrunk 92-ről 98-ra. Úgyhogy ami 37 centinél rövidebb, annak mindnek mennie kell. Így sokkal egyszerűbb volt, ugye a sortokat, meg a nyári ruhákat, azokat próbálni kellett. Úgyhogy azzal egy nagy időt itt eltöltöttünk fent tegnap délelőtt a szobában. De igen, azért, mert türelmes volt a Liza, és szépen szó nélkül próbálta a sortokat, kis ruhákat, ezért, hogy adattam neki a peppás játékot. Úgyhogy igen, haladok is, megyek, haladok, aztán majd még jelentkezem. A dobozban vannak Lizának a kis LPS játékai, kis figurái és kiegészítői. Ezeket mutattam már nektek szerintem az egyik élő videóban. Igen, egyesével a Liza, amikor bemutatta a live-unkban ezeket a kis figurákat. Úgyhogy ezeket fogom most gyorsan ide kipakolni a szőnyegre. Nyilván ezek a kis kiegészítők, ezek nem érdekesek. Kis kocsi, aki esetleg nem látta volna őket abban az élő videóban, akkor mutatom, hogy vannak. Ez a kedvence, ez a kis babakocsi. Egyébként ebbe szokta a kedvenc nyuszikáját tologatni, majd mutatom, hogyha megtalálom, illetve még ez a kis táska, még ez a kedvence, ebbe szokta még bele, most is laknak benne, igen, ebbe szokta a kis figurákat beletenni, és akkor viszi őket jobbra-balra. Igen, hangos vagyok, tudom, de ezt muszáj megcsinálni, mert 2-kor nyit a játékboltos a 11. kerületben, úgyhogy addigra készen kéne lennem, és akkor elszaladunk még az Ovi járat előtt. Na, és akkor, hát úgy szoktam, ugye ezekben a kis tasakokban szoktak az állatkák lenni, és akkor nem mindegyiket egyszerre veszem neki el, ugye ezt nyilván, ezekben még nem teszem be ezekbe a tárolókba, mert kibarítja, és itt mindenhol szanaszít ilyen kis alkatrész lenne, hát az nem szeretnék, ugye itt a szőnyegem. Úgyhogy ezekben a kis tasakokban szoktak lenni, és oda, most itt vannak a ruhák, amik a kis kinőtt ruhák, de ide betettem, ide a mini egeres dobozon tárolom, és akkor ezeket a Liza nem bántja. De múltkor ugye Alex oda jött a videóban, és veszélybe kerültek, úgyhogy gyorsan bedobáltuk ebbe a dobozba Lizával. Szóval most ezért vannak így itt vegyesen, de jobban szeretem, hogyha úgy össze vannak valamennyire csoportosítva, elpakolva, és Lizát is mindig erre kérem meg, hogy a szatyorba, mint az acsiba tegye vissza, úgyhogy hát most is könnyebb dolgom lenne, de hát Alex miatt muszáj volt, vannak ezek a nagyobb figurák, és akkor nekik a kis barátaik ilyen kisebbek. Most éppen itt találtam is így kis hasonlókat. Ez annyira cuki, akinek szőrös a füle,
Egyébként 2005-től kaphatók ezek az LPS-ek. Őzikénk is van, úgyhogy ezeket én így gyorsan kipakolom innen. Átnézem. Ő is az egyik kedvencünk, a Yorkie a kis hajával. És akkor mehetünk, és akkor nem lesz duplázás, ugye majd el fogom menni a telefonomba, egy külön LPS könyvtárba, hogy milyenek vannak, és akkor mondjuk kutyák, cicák, bogarak, kisemlősök, ilyesmi kis csoportokat csinálok. Van itt Barbie kutya is, mindegy, vagy kinder kutya. Van itt elég sokféle. Úgyhogy ezen most itt el leszek egy darabig. Tetszik, a mai videónk sztárja az Masni lesz. Hát nem bírja elviselni, hogy itt ilyen lámpafény van. Nézzétek meg, látványosan szenved. Na, hát így nézünk ki kategóriánként. Ennek a kutyusok, a cicusok, akkor itt ilyen zümzümök, ahogy Liza mondaná, madarak, itt egyéb, őt nagyon szerettem volna, őzikét, akkor itt ilyen kis mini rágcsálók, meg sünike, egér, meg malacka, hát őket gondoltam egy csoportba teszem, akkor ilyen csigák, békák. A nyuszikákból egyébként az összes közül, ha azt mondhatom, ő a kedvenc Elizának, nem tudom miért, egyszerűen ő az, aki a főszereplője minden ilyen kis szerepjátékának, szóval egyelőre akkor ennyink van, ezt most így rögzítettem, és akkor így nem lesznek dupladások, mert azért bizony vannak, van amiből, például mondjuk itt a zümzümből már kettő, de rám baj, az egyiket átvisztük a mamáékhoz játszani, és akkor ott is lesz neki egy zümzüm, nem probléma. Igazából azt hiszem, a Yorkiek azok nem teljesen egyformák, más színű a kis hajuk. Végül is van hasonló, de nem teljesen egyforma. Ez a két pudli sem teljesen egyforma, úgyhogy azért szerencsére talán egy duplánk van. És akkor ezek pedig itt a kiegészítők neki hozzá. Na, akkor végeztem itt fent, minden dolgomat megcsináltam, úgyhogy akkor ideje elköszönni. Lekapcsolom a lámpát neki, és akkor megyek le, és akkor bejelentkezem majd az Etele útról a játékbolt elől. Na, szia! Jó pihenést, akkor majd jövünk! Pápá! Na, megjöttünk. És itt vannak az LPS-ek, de ha mindjárt bemegyünk, aztán a Lacit megkérem. Itt vannak a szemem, ja nem. Itt még a Playmobil és duplók, és akkor itt voltak a szemek, ugye? Valahol. Nem, de én majd bent a Lacit megkérjük, hogy csináljon egy kis videót. Barbik is itt vannak. Elzárjék. Na de, bemegyünk. Feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks, and I feel misplaced without you. Why don't we go back to, why don't we go back to, never wanted to end it like we did. I guess shit happens for a reason, but it's like something. Feel like waking up.
up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom? Hogy ez van volna egy repülő, nem úgy néz ki? És amúgy miért vannak ezek a csíkok? Magyarázd el nekem. És akkor így vannak szépen vízszintesen, és akkor van így egy valami függőleges így ilyen furcsa lezvalva. De majd talán meg tudjuk szemből is mutatni, így most így a koszos ablak legelet, nem tudom mennyire látni, de valamennyire azért lehet látni. Nem tudom, furi. Vagy épp olyan nagyobb körülmény szép, talán ott tele van az ég, lehet. Hát mindenhol tele van ilyennel az ég, igen. De most talán fog látszódni szemből. És így itt. Szóval van furi. Nem tudja, hogy lezuhant volna. Érdekes. Megnézzük egy kicsit, amíg nem kanyarodunk be. Furi. Ilyen se láttam még így keresztbe. És meddig megy az ott. Na jó, megjöttünk. Na, keletkezik ott még egy. Ott ilyen. Na, furcsa, hogy 3-4 körül vagyunk félre termélyedet, és olyan világos van még. Szerintük még olyan világos van.